Sziasztok! Én most Effinek a barátja vagyok, mert most Effi nem akar videózni, és most nekem megengedte, hogy én vagyok a másodvideós. Nézzék valami drága kocsit. Itt elkötjük Effinek a pénzét. De ez kundig szegítseszko. Plot. Mondom plot! Zsá, gyere, fog meg, oh yes! Cybertruck. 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 Mi az? De meg mit csinálsz itt? Hát csak nézem. De gyere már a fejembe. Jó, nem. De mit csinálsz itt a fejembe? Megkérdezhetem? Semmi. Csak egy kicsit nézem. Meg játszok egy kicsit. A telefonon nem. Ha lesz jet, akkor megveszem. Mi? Nincs is annyi pénzet, hogy vegyél egy jetet. Na. Argor. Drágákat vagy. Oké. Vegyél, ahogy mondtam. Megújult a szop. Megújult a szop. Oké, tudok venni egy olyat, egy ilyen skilline. Vettem egyet. Az mennyi? 80 millió. De még mindig még mindig 3 milliót maradt. Oszta! Hogy? Szerencsés vagy. Vegyél. Rakd le. Ilyet. Ilyet vettem. Ez az 5K. Akkor azt rakd le. Azt nagyon megéri. Meg dicsérsz. 3-at is vettem, nem bocs. Az nem az. Az nehogy lerakd. Másik. Ha? Azzal meg tudod amúgy fordítani. Igen, Zéti, ma kezdtem amúgy a játékot, és nagyon nem érti. Hogyha hazértem. Majd játszunk ezzel? Hogyha hazértem. Hát jó. Ugye mi a felvétel? Képzeljétek el, hogy ez a csodálatos gyerek, aki itt van mögöttem a fővideós, Messengeren bejelölte forró csongort. Nem. És éltem is neki. És írt is neki. Senki. Na most visszajöttem. Talk. Na! Haladjam el. F1. Veszek egy FM1. Neked hogy van ilyenek a shopba? Nincsen nyugi. Várom ezt az 50. Nekem vegyél. De mi lesz, hogyha lesz egy MK1? Az az FM1. Az az F1 alatt van egyből. De az 250 millió. Nem baj, vegyed meg. Amúgy most megy a videó. Azt mondta, hogy nem szólsz, hogy súlyca. Mindegy. Úgyis te szóltál bele, na mindegy. Jí! Ő videós, az szólhat bele. Gyere, fog meg, zsá! 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mi van a shopba? Semmi érdekes, amit téged érdekelne. Mondom, már nem veszel. Most már nem vegyél semmit. Vegyek egy civiket! Biztos, hogy nem. Na jó van, ha lemened rakni, én szépen
Hát, úgy mondom. Eladom. Labubu. Hol van Labubu? Nincs Labubu. Jó. Mi az? Semmi. Semmi, csak eladtam az összes kocsidat. Dehogy adtam el, nyugi. Ha elmened adni, letiltalak, feljelentelek. Adtam el a kocsi. Hát legyen az is, mi van? Na jó van. De mondtam, hogy Charger fölött lehet csak. Ugye, beraktam ide a legdrágább kocsik közé. Jó, Legdrágább. hát igen, 500 millió volt, amúgy 50 volt. Na mindegy. Szerintem megújult a boot. Igen, most újult meg ebbe a másodpercbe. És már ki az Veszek egy kiviket. Nem, veszek, nyugi. Nézd meg, Charger fölött. Charger fölött. Charger alatt, oké. Charger fölött. Oké. Nézd meg. Én csak azokat fogadom el. Hát nincsen. Akkor nem veszel semmi. De veszek egy kiviket. lesz Suzuki. Nem ér, az egy Suzuki. Labubu, labubu. Megartam. Mert abból a játék. Labubu. Labubu. Mit csinálsz? Semmit. Csak vettem egy kiviket. Mi az? Jól mutat a két legdrágább kocsi között. Ott van. Nem is vettem meg. Meg se vettem. Ne is vegyed. De megvettem most már. Majd jó is lehet először. Kivi. Vagyok. Legközelebb nem Megújult a fognak shop. engedni, hogy játsszál, Nem már. ha így fogsz viselkedni. Tudok venni MK700-at. Labubu, ne kapj el, Labubu, please! Barátok vagyunk, hol Labubu? Szerintem rájoinolok Efire. Ember! Játsszuk le a bubut. Hol vagy? Efi, neked mi a neved? Hát most Steffi Baba 0? Aha. Szerintem igen. Igen, Labubu. Efi, te hol vagy most éppen? Most éppen futok a Labubu ellen. Efi, megvogsz? Efi, megvársz? Igen. Hát éppen itt nem futok. Várjál, oda kell menjek. Hol van? Itt vagyok a cellába. Várjál. A cellámba vagyok. Mert megyek, elindulok. Mész ki van itt! Mész ki van itt! Mész ki van itt! Mész ki van itt! Hol? Ja. Elkapott a Labubu. Jó, ott vagy. Fura a skined. Steffi töltötte le. Ő játszik ezen. Nem az én telefonom, csak az volt. Olyan lassú. Neked mi van telefonod? Nincs. Majd lesz. Majd lesz. Milyen? Samsung? Galaxy. És már gyere le a lyukon. Én még csak ugrálok. Itt vagyok. Amúgy már nem sokára nálam leszel. Gyere, és ott leszel. Ez az utolsó feladat előtt között. Aztán le fogsz ugolni. Igen, észrevettem. Hogy ezt tudom. És ezt le fogsz ugolni. Hui! Labubu! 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 Hol vagy? Labubu! Én már Labubu! megmondtam, Labubu! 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 Megvársz? Igen. Légy, ne kapj el! Labubu. Ne
kapja! Labubu! Labubu, ne kapja! Jobb vagyok nála, csak laggol a játék. Nekem is lagolt. Nekem egy picit lagolt csak. Nekem minden laggol. Neked is, nekem. Meghaltam! Elkapott. Valahogy, de hogy kapott el? Mikor? Engem nem kapott el Labubu. Igen, nekem laggol a játék. Gyere! Efi, itt már nem kell futni. Nem üldöz. De engem itt elkapott. Engem itt elkapott. Itt már engem nem üldöz. Labubu. Engemet valahogy elkapott. Várj már meg. Én majd vagyok a budiba. Jó, te menjél, nem játszok. De már maradok. Megvárlak. Valamilyen nincsen kedvem videózni. De nem is vagy benne a videóba. Melyikbe? Hát amit most csinálok. De, Efi, hol vagy? Most jöttem le, csak laggol a játék. Nem látok. Ott vagy. A középső. Vagy Tudom. ott, ahol én vagyok. Tudom, hogy az az. Gyere. Nehogy rámes. Nehogy rámes a nagy súlyoddal. A jó kis súlyommal. Hány kilós vagy? Nem tudom, egy éve nem néztem meg. Nem az életbe. Ja, a játékban. Megben. Ugyan? Úgy Nem érzem, 40, csak 56. Hát az nagyon nem veszélyes. Ja, nem is 56, hanem 140. 146. Efi, vigyázz, a fehér deszka el tud törni. Tudom, hogy el tud törni, nem vagyok hülye. Jaj. Futás! Elégtem, mert abból a játék is nem ugrik, amikor én ugrok. Hogy lehetsz ilyen? De nem ugrik! Hát de kiszakadt egyből. Én, ha már ide ráállok, akkor is leszakad. De visszaugrik. Hát de... Én nem akartam videózni. Csak nem most semmit tétetve. Na, mikor fejezzük már be? Nem megy a videó? Már 13 perc. De... Utoljára 2 percet néztem. Ne szakad! Túléltem az első. Jásá! Nézd már, hogy raggol. Megyek, és így játszik. Ez nem valami élményes. Azért. Mekkorát ugr... Megcsináljam? Mit? Hát azt. Mit? Nekem? Igen. Gyere bele? Igen. Nem cserebere, hanem megcsinálom. Mentem zongorázni, nekem nem kell. Várj! Akkor én is. Akkor most vége ennek a videónak, na csőzt.